A saláta a nyári hőségben, illetve a napforduló után, amikor a napok rövidülnek, már nincs igazán szezonja. A saláta legjobban késő tavasszal, kora nyáron nő, és a napforduló után inkább a virágfej kialakítására és a magszárba szökkenésre koncentrál. Azonban, ha még most, július közepén is vett salátát, az is működhet, de többet kell öntözni. Nem fog olyan sokáig élni, de jó lehet. Itt nagyszerű eredményeket érünk el, és olyanokat is csinálunk, hogy valamilyen takarást teszünk rá, például ezt a hálót. Ez tehát egy kicsit megtöri a napfényt, hűvösebben tartja őket, és egy kis nedvességet is megőriz. Az az ágyás tegnap lett meglocsolva, hogy el tud képzelni. Jelenleg minden második nap locsolom a salátát, mert annyira száraz és forró az idő. De nónini fog, sőt, valójában gyorsabban nő. És ahogy közeledünk a nyár végéhez, saláta helyettesítőket is ültethetsz, például ebbe az ágyásba radicsiót adó cikóriát ültettem. Tehát az a lényeg, hogy így egy radicsió fejet kapunk, ami remekül használható salátakeverékben, pora vagy középősszel. És itt van az endívia. Ez egy széles levelű endívia, amit divának hívnak. Ami megint csak kiváló, egész össze. És most lemegyünk a kert másik végébe, hogy megnézzünk néhány másik salátafajtát, amit meg szeretnék mutatni. Ez a kedvenc fajtám mindközül, mert nagyon jó bírja a nyarat, és szaragosszának hívják, és így szedjük. Ezeket tehát kedden szedtük, ami 3 nappal ezelőtt volt. Azóta ez a 3 levél nőtt rajta. Akár még egyet is leszedhetné, ha akarná. Hetente egyszer szedjük őket, és én is ezt támogatnám, általában ez szeptemberig folytatódik. Tehát 2,5 hónapnyi betakarítás. Az egész betakarítást ugyanígy végezzük. Az a piros, gyönyörű színű, az a kopper, vagy szólna. Van itt egy Lolo Rosso fajta, és ez az érdekes itt, a Klassia nevű. És megint leszedjük a külső leveleket, és van belőle egy zöldebb változat is, amit Vertigónak hívnak. Tehát rengeteg nagyszerű salátafajta van, amit nyáron is termeszthetsz, csak öntözni kell őket, és a talajban lévő jó szerves anyagtartalom, amit a talajforgatás nélküli módszer segít fenntartani, olyan, mint egy szivacs, ami megtartja a nedvességet.